Hello mindenkinek! A mai videóban akkor szeretném kifejteni, mert rájöttem, hogy olyan témájú videót még nem készítettem, hogy egyébként hogyan is állítunk össze egy bőrápolási rutint, milyen sorrendben kell használni a termékeket, miért van az, hogy sokszor szérumnak hívják, vagy eszenciának, mégis felcseréljük a sorrendet, és máshogy használjuk, vagy miért van az, hogy rétegzünk különböző szérumokat, vagy különböző eszenciát, tonikot, mondjuk egy rutinban használunk hármat is. Tehát szeretnék több kérdésre, több feltevésre válaszolni, és segíteni abban, hogy mik azok az összetevők, amiket nem keverhetünk mondjuk egymással egy rutinban, ilyesmi. Úgyhogy aki szeretné megtudni, hogy hogyan is állíthat össze egy bőrápolási rutint, azt tartson velem. Ugye először is mi a legfontosabb egy bőrápolási rutin felállításánál, az az, hogy tisztában legyünk azzal, hogy milyen a bőrtípusunk. Többféle bőrtípus van, nem lehet csak azt mondani, hogy csak száraz, vagy csak olajos, vagy csak normális, vagy csak kombinált, hanem még azon belül is van több fajta, ugye van száraz pattanásos, van olajos pattanásos, van vízhiányos száraz, van olajos vízhiányos, nagyon sok fajta bőrtípus van. Ahhoz, hogy megtudjuk leginkább, hogy milyen típusú ugye a bőrünk, azt úgy szoktam ajánlani, hogy teszteljétek, hogy nem visztek fel az arcotokra semmit, csak megmossátok reggel, se smink, semmi. És délután, olyan 3 körül megfogtok egy zsebkendőt, sőt, ha több rétegű, akkor mondjuk még azt is leválasztanám, tehát leválasztanék róla egy réteget, hogy minél vékonyabb legyen. Felhelyezitek a fejetekre, bocsánat, csak közben beszélek és fújom a zsebkendőt, felhelyezitek a fejetekre, most megpróbálom megcsinálni, de ugye rajtam van smink, picit oda nyomjátok a homlokotokra, meg az orrotokra és az arcotokra, most nekem csak a szájfény látszik rajta, mert nem vagyok olajos vagy semmi, viszont egy picit mutatja a bőrápolási rutinomból egy enyhe fény az arcomon, plusz a naptej miatt is. Tehát ez nem olaj, ez nem túl sok, de látjátok, nekem is van egy kevés, amit ahogy oda nyomom a zsebkendőt, látszik rajta, hogy azért nekem fényes a bőröm, nem csak a fényesítő miatt. Ez akkor rossz, amikor nagyon-nagyon sokat vesztek észre, hogy teljesen szürke árnyalatú már a zsebkendő. Aki száraz, az természetesen ezt nem fogja észrevenni, aki kombinált bőrű, az azt fogja észrevenni, hogy tényleg csak itt középen vette ezt észre, és itt oldalt az arcánál, ahogy lenyomta a zsebkendőt, ott egyáltalán nem tűnt fel semmi. Nekem például ez. Akinek vízhiányos bőre van, arra a legnehezebb rájönni, nekem évekig tartott. Én úgy jöttem rá, hogy bármilyen krémet vittem fel, bármilyen szérumot, még mindig pár órával napközben, pár órával később napközben éreztem, ha volt rajtam smink, ha nem, hogy mintha vágyna a testem egy arcpermetre, hogy csak fújjak rá valamit, vagy mondjuk felraktam már a szérumon, vagy bármi mást, és még mindig vágyik valamire. Vagy amikor felteszem az arcmaszkot, érzem, hogy igen, ez az, amire vágytam. Az arcmaszkok, főleg hidratáló maszk, vagy zöldte a tonikoknál. Tehát felfedeztem azt, hogy felteszek egy réteget, és egyből beszívja a bőröm. Felteszek még egy réteg hidratáló vizet, úgymond az arcomra, már beszívta aloe verát, zöldtástonikot, a csiga nyálamat, tehát, hogy kezdi felszívni, és még szívna. Na, az vízhiány. Valamint amikor napközben érzed, hogy megint, mintha elvesztettél volna vizet a bőrből, és megint vízhiányos a bőröd. De ezekben most nem megyek bele annyira, csak nagyjából elmondtam, hogy kb. Hogy tudjátok megállapítani a bőrötök típusát, valamint mik azok az érzések. Például akinek nagyon-nagyon száraz, az nem csak azt érzi, hogy nagyon száraz, mert az lehet száraz vízhiányos is, mint mondtam, hanem azt látod, hogy bőrdarabok vannak a bőrödön, az alapozód nem fekszik szépen az arcodon, ez lehet csak elhalt hámsejt is. Tehát aki nem
hámlaszt minden héten minimum egyszer, az is felfedezheti, valamint amikor a pórusaitokból ugye el vannak tömődve, és már egy picit kiállnak a tömítések, ami eltömíti, az is megint csak megtöri az alapozót az arcotokon. Ekkor van az, hogy jönnek, hogy semmilyen alapozó nem jó, egyik sem tartós, mindegyik borzasztóan szétválasztódik, ilyesmi. Nem az alapozó a hibás, a bőrfelület az, ami nem megfelelően van kezelve. Nekem sem néz neki ennyire simánnak a bőrfelületemen az alapozó, ha nem hámlasztanám és nem távolítanám el mindig az elhalt hámsejtet, valamint ha nem tisztítanám a pórusaimat és üríteném ki őket, akkor természetesen nekem is felgyűlöm lenne és kiállna és ilyesmi. Valamint ugye kevesebb a pattanás is természetesen, ugyanis tisztán vannak tartva a pórusok. Tehát a száraz bőrön nem ezt látod, hanem azt, hogy ha hámlasztasz, ha nem, sok a száraz bőr, viszkető is esetleg, nagyon feszesnek érzed a bőröd, ilyesmi. Valamint a száraz bőr ugye kevés olajat termel, tehát őket már nyugtatja az, amikor mondjuk egy hohoba olajat kentek fel, egy argánolajat, valaki kókuszolajat is kent, nagyon vigyázzatok vele, mert az eltömíti a pórusokat, és még több mit te szeretek lesz különben. Azt inkább hajpakolásban ajánlom. Egyébként is tudjátok, hogy a tamanó olajat ajánlom mindenféle bőrnek, mert az a világ legjobb olaja. De szárazbőrűeknek majd készítek szintén videót, hogy milyen olajat vagy milyen termékeket ajánlok. Ennyit arról. Tehát a legfontosabb először, hogy tudjuk a bőrtípusunkat. Tegyük fel, hogy már tudjuk a bőrtípusunkat. Ezután akkor el kell döntenünk, hogy mire szeretnénk mi fókuszálni a bőrápolási rutinunkban. Ez nagyon fontos. Mindig ez az első, amit megkérdezek a vásárlóim közül is, és tőletek is, amikor írtok nekem és tanácsot kértek. Miért? Azért, mert nagyon sok borzasztóan jó termék van a YesStyle oldalán. Te mérdek. Egy, nem kenhetünk mindent magunkra, ami jó. Kettő, nem mindegy, mit szeretnénk a bőrápolási rutinunkkal elérni. Ezért is mondom, hogy mindig tűzzetek ki egy célt, vagy egy fókuszt, mire akarok fókuszálni a rutinommal, vagy mit akarok elérni a rutinommal. A rutin célja mindig változhat, a fókusza is. Ez nem csak a bőrtípustól függ most már, hanem ugye az évszakoktól, vagy hogy hol élsz. Nyilván, ha Brazíliában élsz, megint más a bőröd, mint mondjuk Magyarországon, ahol szárazabb a levegő. Nem akkora a páratartalom, ilyesmi. Tehát ezt kell eldönteni, mi a célotok, mi a fókuszotok. Fókusz mindig, vagy cél lehet a vízhiányosság problémája, tehát a hidratálás. Lehet bőröregedés, ugye, öregedésgátlás, ekcéma, pszoriázis kezelése, pattanások, miteszerek kezelése, vagy megelőzése. Az olajtermelés egyensúlyozása, eszméletlen sok fókuszotok lehet. Valakinek mondjuk pigmentfoltjai vannak, tehát ők szeretnék világosítani a bőrt, bőrvilágosításra akarnak fókuszálni. Egyre több fókuszt lehet felállítani, sőt, valaki mindenre vágyik ezekből, amit felsoroltam, ez lehetséges, felcserélt rutinokkal, ezt is el fogom mondani, és ki fogom fejteni. Na már most, tegyük fel, hogy megvan a fókuszunk, megvan a célunk. Innentől kezdve úgy kell felállítani a rutinunkat, hogy mindig a legkönnyedebb, legvizesebb állaktól a legsűrűbb, legnehezebb, leggazdagabb állagig. Tehát mindig alacsonytól kezdünk a legmagasabbig. Miért? Azért, mert természetesen az tisztítás után egy tonik nemhogy perceken belül, szekundumokon belül felszívódik a bőrben. Víz alapú, vagy zöldte alapú, vagy ilyesmi, vagy aloe vera alapú,
ami egyrészt pici molekulájú, másrészt annyira könnyed állag, hogy nagyon gyorsan be tud mélyen szívódni a bőrbe. Vannak ugye vizes állagú eszenciák, ami szinte olyan, mint egy tonik, de van például a Cosrx-nek a csigás eszenciája, ami pedig sokkal inkább zselésebb állagú. Szintén hamar könnyen felszívódik, de nem secperc, mint egy vizes alapú. Vagy van itt például a Royal Honey Propolis eszencia, szintén eszencia, én mégis szérumok után viszem fel. Azért, mert állaga szerint sokkal, látjátok, sokkal gazdagabb. Ez megint csak zselés állag. Viszont csiganyál után szoktam felvinni, mert fontos tudni nem csak azt, hogy milyen állagú a termék, vagy az, hogy milyen a felszívódása, hanem milyen molekulájú, ugye, mint említettem. Tudni kell azt is a termékről, hogy milyen pH-jú, mert sok olyan termék van, ami pH-érzékeny. Vegyük például, még mindig nem szívódott fel, hozzáteszem, de már elkezdett felszívódni. Vegyük például a C-vitamin. Ezt szérumnak hívom, de egyébként ez egy kezelés, nem szérum. Ez nagyon vizes állagú. Megmutatom akkor nektek, cseppeket ad, mert nagyon magas koncentrációjú. 4-et szoktam egyébként az arcon használni. Minden bőrtípusra kiváló, száraz, öregedés, olajos, minden. Ez világosítja a bőrt, ugye, mint C-vitamin, nagyon magas koncentrációjú, tehát ez tényleg nagyon effektív. Picit olajos érzete van, mégis elsőként kell akár egy arcpermet előtt felvinni a bőrre. Miért? Mert a C-vitamin pH-érzékeny. Annak ellenére, hogy ez olyan állag, tehát hogyha megfogod, olyan, mintha olaj lenne, mégis legeslegelső lépés. Amikor azt mondjuk, hogy pH-érzékeny, az azt jelenti, hogy amikor a bőröd a legalacsonyabb pH-értéket mutatja, ha most lemérnénk, a C-vitamin akkor a legeffektívebb a bőrödben. Nem csak felszívódás miatt, hanem kifejtés miatt. Hogy pH-érzékeny még ugyanúgy a hámlasztók is. Mindegy, hogy BHJ vagy AHJ, ugye, az a hákbahák, amikről beszéltem korábban, de akkor kiteszem ide a hámlasztós videót, emlékezzünk vissza, hogy miket is mondtam a hámlasztásról. A hámlasztás mindig bőrtisztítás utáni első lépés. Tehát, mivel ez első lépés és ez is, ezért ezt a kettőt nem nagyon ajánlanám egy rutinban. A másik, ami miatt nem ajánlom, mert a C-vitamin magas koncentrációban szintén nem csak bőrvilágosító, hanem bőrmegújító is egy picit, ami azt jelenti, hogy nem az, hogy hámlaszt, de mivel a C-vitamin is savas leginkább, ezért segít abban, hogy lekerüljön hamarabb az elhalt hámsejt a bőrről. Tehát nincs értelme egy rutinban használni, valamint el tudjátok vékonyítani vele a bőrötöket, és nagyon szenzitív vagy érzékeny lesz. Megbeszéltük az állagát, felszívódásukat, megbeszéltük a pH-érzékenységüket. Honnan tudom, hogy egy terméknek milyen a pH-ja, vagy hanyas a pH-értéke? Elég egyébként, ha tudjátok, hogy mondjuk ez a kettő alacsony pH, nem kell tudni, hogy 2.5 vagy 3.5. Például az Ordinary oldalán minden terméküknek elmondják a pH-ját, hogy milyen pH-nál érdemes felvinni. Azt hiszem, a Paula's Choice-nál is utána tudtok olvasni. A Yesstyle-nál nem mindig, de sokszor mutatják a pH-kat. De ha nem vagytok benne biztosak, tényleg keressetek rá. De vannak különben olyan papírok, amit ha vesztek, beletesztek a termékbe, akkor az kimutatja a pH-t, és meg tudjátok nézni. Természetesen utána az olajok, krémek még nehezebbek, még nagyobb molekulájúak, tehát nem tudnak annyira mélyen beszívódni.
Ezért fontos az, hogy mindig könnyedebb állagtól építsük fel a rutinunkat, nehezebb állagú, kisebb molekulájúról, nagyobb molekulájúra. Ugyanis ezek szépen, ezért is rétegezzük a bőrápolást, mert mindenki egymás tetején fejti ki a hatását, különböző bőrrétegekben. Hozzáteszem a szérumok, kezelések, tonikok, hámlasztók, ezek leginkább a bőr legmélyebb rétegeiben fejtik ki a hatását. Krémek, olajok bőr felső rétegén működnek leginkább. Na már most mindent tudunk erről, de hogyan építsük fel a rutinunkat? Mit kell még tudnunk ahhoz, hogy felépítsük a rutinunkat? Most már tudjuk azt, hogy könnyedebb állagról nehezebb állagra. Már tudjuk a pH-ját is a termékünknek. De reggel vagy este vigyük fel? Melyik rutinunkba illesszük bele? Hát igen. Ehhez tudni kell azt, hogy mi az, ami nagyon-nagyon érzékeny az UV-sugárzásra. A C-vitamin és a hámlasztó kimondottan érzékeny. Nem csak azért, mert ez hámlasztja a bőrt, tehát az új bőrréteg, ami alatta van, ugye, miután eltávolítottad az elhalt hámsejtet, érzékenyebb, mert még új bőrsejt. Nem csak emiatt, hanem azért is, mert ahogy az UV-sugárzás hozzáér, most ez hülye hangzik, de kémiai reakcióba tudnak lépni egymással. Ez kimondottan igaz a C-vitaminra. A C-vitamin borzasztóan jó bőrvilágosító, de teljesen vissza tud ütni, és teljesen meg tud fordulni, és ellenkezőt csinálni az arcotokon. Ezt én saját magam hibájából tapasztaltam, sajnos pont esküvőm előtt. Mindig használok napfényvédőt, 50 faktorost, nem is beszélgetek más faktorú naptejekkel. Viszont ennek ellenére is tudjuk, hogy a naptejek is maximum mondjuk 4 óránként, 3 óránként újra fel kell vinni. Ezt ugye nehéz, amikor ki vagy sminkelve. Vagy tegyük fel, hogy sok ember azt mondja, hogy ó, ma esik az eső, nem is süt a nap, tehát nincsen UV-sugárzás, ez nagyon nagy tévhit, ugyanis köztudottan felmérések mutatják, hogy a felhőn keresztül mennyi UV jut át, ami éri a bőrünket. Igen, nem leégünk, vagy ilyesmi, de ha ilyen aktív szérumokat és ilyen aktív termékeket használtok, például a retinol is, ami öregedésgátló, tehát azért ezek nagyon-nagyon erősen tudnak napfoltokat kialakítani a bőrön. Ugyanis szenzitívebb lesz a bőrötök, mint mondtam, az UV-sugárzásra, amiatt, hogy ilyen aktív összetevőket használtok az arcotokon. Tehát akkor most már mindent tudunk. Tudjuk, hogy a legelső, tudjuk a bőrtípusunkat. Döntsük el, hogy mi a célunk, mi a fókuszunk a rutinunkkal. Milyen összetevőket érdemes használnunk arra a fókuszra, arra a célra. Ha a fókusz a hidratálás, akkor hialuronsav, glicerin, a keramidok, a csiganyát is rakhatjuk hidratáló táplálás közé, és a méz. Ezeket már említettem kimondottan rozésás bőrűeknek az érzékeny bőrű videómban, hogy a ceramidok, keramidok nagyon-nagyon jó arra, hogy megerősítsék a bőr védőképességét, valamint, hogy a hámsejteket, ami összetartja, azok a keramidok, amik egyébként is megtalálhatók a bőrünkben, de ezek még jobban erősítik, hogy összetartson a bőr. Bőrvilágosítás fókusza, C-vitaminos összetevőjű termékek, niacinamide és az arbutin. Arbutin egyébként van az Ordinary-nél. Ezek mind bőrvilágosítóak. Öregedésgátlás fókusz, peptidok, peptidek, a csiganyál is jó rá, meg a zöld tea, meg bármilyen antioxidáns, de azok nem öregedést gátolnak, inkább megelőznek. A peptidek viszont már öregedést tudnak gátolni, és ugyanis segítik a kollagéntermelést és az elasztintermelést a bőrben.
A kollagén szintén azért jó megelőzésre, mert fel tudja tölteni a bőrt hidratáltsággal. Tehát a kollagént, ha beviszed, nem bemegy teljesen a bőrbe, nem serkenti a kollagén termelésedet, viszont feltölti a bőr felső hámrétegét hidratáltsággal. És az EGF, ami most egy úgymond új összetevő, ez ugyanis a bőr felső rétegét növeszti. Erről majd, ha többet tanulok, ki fogom fejteni videóban, az Ordinary csinál egyébként EGF termékeket. Valamint pattanásos, miteszeres fókuszra pedig ajánlok minden bőrhámlasztót, lehet ez aha vagy baha. Ugye az ázsiai gázlót, a fekete ürömet, amit említettem, a teafát, agyagot, mert az agyagok is nagyon jók, az agyagmaszkok, propolisz vagy méz, és a tamanuolaj. Ezek ugyanis gyulladásgátlók, valamint antibakteriálisak, tehát segítenek abban, hogy ne fertőződjön el még több pattanás, vagy a meglévő pattanás. Szerintem egy kicsit nehéz volt a mai videó nektek, nekem mindenképp. Nagyon sok információt adtam szerintem át, de igyekeztem minden téma után összefoglalni, úgyhogy nagyon remélem, de nézzétek meg nyilván többet akkor a videót, hogyha kicsit sűrűnek találtátok, mert nagyon-nagyon szeretném, hogyha tisztában lennétek azzal, hogy ezek nem játékszerek, hogyha az arcotokra teszitek, elsülhet visszafelé, szétégethetitek a bőrötöket, ha nem tudjátok, hogy kell, kipörösödhet a bőrötök, irritált lehet, elvékonyodhat a bőrétek, ha nem jól használjátok, ha nem véditek napfénnyel. Tehát szeretném, ha komolyan vennétek azt, hogy növeljétek a tudásotokat, nézzetek utána, vagy kérdezzetek engem, ezért vagyok, ezért tanulok már 2 éve mindent, olvasom a könyveket, összetevőket, ilyesmi. De szeretném, hogyha tudnátok, mit tesztek fel az arcotokra, és nem csak azért, mert valaki azt mondta, hogy hú, az de jó, és hogy hogyan kell ezeket használni. Akkor ismét köszönöm, hogy velem tartottatok, írjátok meg természetesen a kérdéseiteket itt a videóm alatt, Instagramon, Facebookon mindig tudjátok, hogy elértek. Kövessetek mindenhol, amiket most így elmondtam, és iratkozzatok fel ide a YouTube csatornámra még több videóért. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, tartsatok velem legközelebb, és sziasztok!